Az 1956-os forradalomra és szabadságharcra emlékeztek Baróton. Az esemény az iskola udvarán kezdődött, ahol az ünnepi műsor után megkoszorúzták Jan Palach, Bauer Sándor és Moises Márton emlékművét. A megemlékezés a Petőfi utcai emlékműnél folytatódott. Túl könnyen szórják hambát, kimutató, bemocskolják, nem lehet nyelv mostoha, nem mondok le róla soha, így születnek az álmaim, így élem meg a vágyaim, így kiáltok, ha szenvedek, így suttogom, hogy szeretlek, így írom le a verseim, így számolom az éveim, örökségem továbbadom, elveszni soha nem hagyom. Így sírom el a bánatom, így hallhatod az örömöm, így mondom neked, köszönöm, így tanítom a gyermekem, így mesélem történetem, örökségem továbbadom, elveszni soha nem hagyom, így születnek az álmaim, így élem meg a vágyaim, így kiáltom, ha szenvedek, így suttogom, hogy szeretlek, így írom le a verseim, így számolom az éveim, örökségem továbbadom, elveszni soha nem hagyom. Gazdag Fruzsina, Udur István Hősök voltak versét adta elő. De mint akkor vadkozákok, most csikorgó ádásztankok törtek ránk. Nyomukban hullák, vér, romok és friss sírhantok. Győztünk volna, emlékeznek, összefogva, ahogy kezdtük. De a világ, ha bámul is, tétlenül nézte a vesztünk. Forró, lázas napok után újra csönd lett magyar földön. Még több idegen had, bosszú, bűnhődés, bitófák, börtön. Több mint fél száz éve ennek újra szabad Magyarország. Szabad akarata szerint maga intézi a sorsát. Úgy, mint akkor 56-ban. De jó volna újra együtt. Hősük voltak nagyapáink, ezt soha ne feledjük. Benkő Levente történész a fiatalokhoz intézte szavait. Ezért kérlek benneteket, miként Jobbágy Júlia Jeremiás próféta szavával is tette, idézem, vegyétek szemügyre az ősi utakat, és kérdezősködjetek a régi ösvényekről. Melyik volt a jó út? És azon járjatok. És ezért kérek mindenkit, valahogyan vigyék magukkal és őrizzék szívük legszebb helyén a kolozsvári születésű, ma Sepsiszentgyörgyön élő egykori csíkszeredai tanár, a csíki verselődiákok csoportjában 25 évi politikai börtönre ítélt,
akkor mindössze 25, ma 94. életévében járó Puskás Attila szavait is idézem. Hogy megbántam-e, amit tettem? Kérdezte Puskás Attila. Nem bántam meg. Tulajdonképpen ne legyünk olyan emberek, akik saját érdemeiket felnagyítják. Hát mit tettünk? Nem tettünk egyebet, mint azt, hogy magyar emberként, de elsősorban emberként szembefordultunk azzal a diktatúrával, amely mindannyiunkat elnyomott. És ez minden becsületes embernek kötelessége lett volna, vagy lenne. És ezért nem jár különösebb dicséret. Tehát nem bántam meg, amit tettem, de azt sem mondhatnám, hogy különösebben büszke vagyok rá. Hiszen a helyes cselekedeteinkre miért kell büszkéknek legyünk? Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönjük szépen, és hát talán aki a leginkább átérzi a mai napnak az emlékét, ő nem más, mint Kelemen Csongor, volt 56-os politikai fogoly. Köszönjük szépen, hogy eljött hozzánk és megtisztelt minket a jelenlétével, és egy verset hozott az ünneplő közönségnek. Márai Sándor Mennyből az angyal című versét fogja önöknek előadni. Márai Sándor, Mennyből az angyal. Mennyből az angyal, menj, sietve, a fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincsen más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából. Angyal, te vigyél hírt a csodára. Csattogta szaporán a szárnyad. Repülj, siess, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Melegházakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal. Selyempapír zizeg ajándék, bős szó fontolgat, okos szándék. Csillagszóró ég a fákon, angyal, te beszélj a csodára. Mondd el nekik, hogy ez világ csodája, hogy egy szegény nép karácsonyfája a csendes évben égni kezdett, és sokan vetnek most keresztet. Földrészek népe nézi, egyik érti, másik nem érti, fejük csóválják, sok ez soknak, imádkoznak vagy iszonyodnak, mert más lóg a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. És elmegy a sok ember előtte. A katona ki szíven döfte, a farizeus ki eladta, 3-szor megtagadta, vele mártott kezet a tálba, 30 ezüstpénzért kínálta, s míg ütötte, verte, szitta, a testét ette, s a vérét itta. Most itt áll, és bámul a sok ember, de szólni hozzá egyik sem mer. De ő se szól már, nem is vádol. Nézd, úgy, mint Krisztus a keresztfáról. Különös ez a karácsonyfa. Angyal hozta, ördög hozta, ki közösére kockát vetnek, nem tudják, hogy mit cselekeznek, csak orrontják, nyílnak, gyanítják ennek az éjszakának titkát, mert ez egy nagyon furcsa karácsony. A magyar nép
lóg a fákon. És a világ beszél csodáról. Papok papolnak bátorságra. Az államférfi parentája, és megáldja a szentséges pápa, és minden rangú népek, rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult el úgy, ahogy kérték? Vagy miért nem várta meg csendben a végét? Miért, hogy megszakadt fenn az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Nem érti ezt a sok ember. Mi áradt meg itt mind a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De azóta sokan kértik. Kitették csontból, húsból, törvényt. És kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert másképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, így nagy dolog a szabadság. Angyal, te vigyél hírt az épül. Mindig új élet kél a vérből. Találkoztak ők már néhányszor. A költő, a szamár, a pásztor, az alomba jászol mellett, ahol az élet eleventen lett. A csodát most is ők vigyázzák. Lelkükkel állnak strázsát. Mert csillag ég, fakad a hajnal, mondd el nekik, mennyből az angyal. Köszönjük szépen Kelemen Csongornak ezt a szívbe markoló szavalatot, és hosszú életet és sok egészséget kívánunk önnek. Most pedig Gál Károly parlamenti képviselő urat kérem fel ünnepi beszédének megtartására. Tisztelt megemlékezők, kedves nagy számban megjelent fiatalok, barátaim! Nekünk magyaroknak vannak olyan történelmi eseményeink, amelyek mint üstökösök beragyogják az éjjeli égboltot, és ha bár a csóva iránya változik, mégis irányt mutatnak a nemzetnek. Ilyen irányt mutató esemény az 1956-os forradalom és szabadságharc. A forradalmat az emberek szabadság utáni vágya indította el. Az elnyomás, bármilyen hosszú és lelkettörő, a szabadság utáni sóvárgás mindig felszínre tör, mert alapvető igényeink egyike. Az okok a második világháborút követő társadalmi berendezkedésbe keresendők, hiszen a győztes Szovjetunió igájába hajtotta a Kelet-Európa népeit. Megfosztotta a szabadságuktól, rákényszerítette a saját népeknek idegen társadalmi berendezkedését, amit úgy hívunk, hogy kommunizmus, és amelyet a mai megemlékezők nagy része nagyon is jól ismer. Habár a rendszer a földi mennyországot ígérte a munkásoknak és a földművelőknek, hamar kiderült, hogy csak egy totalitárius rendszer rabszolgái lettek. Hannah Arendt a totalitarizmus gyökerei művében így összegezte a rendszer jellemzőit. Egy pártrendszer és egy személyi vezető. Terror és politikai rendőrség. A tömegkommunikáció, a gazdasági és fegyveres erők feletti teljes kontroll. Totalitárius, más ideológiákat üldöző, meg nem tűrő ideológia. Igen, ezek a 20. század diktatúráinak a jellemzői. A kelet-európai emberek azonban nem nyugodtak bele sorsukba, számos alkalommal próbálták a szovjet katonai megszállás által garantált békjóikat lerázni. 1953-ban Kelet-Berlinbe
56-ba Lengyelországba, Poznánba, 56-ba Magyarországon, 1968-ban Prágában, 1977-ben a Zsívölgyében, 1980-ban ismét Lengyelországban a Szolidaritás mozgalom alatt, 1987-ben nem messze tőlünk Brassóba, és végül 1989-ben, amikor ez sikerült is. Az 1956-os magyarországi eseményeknek az a jellegzetessége, hogy nem csak egy munkáslázadás volt, hanem egy átfogó társadalmi változást követelő forradalom. Részt vettek ebben a fiatalok az egyetemekről, a munkások, a reformpárti kommunisták, az értelmiségiek, és átfogta a fővárost és a vidéket is. Az egyetemi ifjúság által megfogalmazott 16 pont rávilágít a követelésekre, és ugyanakkor ezek fontossági sorrendjére is. Azt követelték, vonják ki a szovjet csapatokat, szabad választások legyenek, legyen gazdasági átszervezés, független bíróság és új nemzeti címer, és más követelések, amelyek az elnyomó rendszer végét jelentették volna. Egy szóval szabadságot követeltek. A szabadságot, amely olyan könnyű és észrevehetetlen, amikor megvan, hogy nem is érzékeljük, hiszen ez természetes. De a hiánya, az ólom nehezékét nyomja vállainkat, megbénít, a levegő fullasztó, és nem tudunk lélegezni. Úgy érezzük, hogy nincs kiút. Vagy harcolunk érte, vagy elmenekülünk. A szabadságvágyat nem lehetett országhatárok közé zárni. Az éterhullámain az erdélyi emberek is értesültek a Magyarország eseményekről. A rádiókra tapadva szívták be a remény sugarait a fiatalok, a munkások, az értelmiségiek, és ismét hittek önmagukba. Ismét hitték, hogy a jó, az igazság legyőzheti a sötétséget és az elnyomást. Egymás után lángoltak fel az ifjúság mozgalmai. Az Erdélyi Magyar Ifjak Szövetsége, a Sepsiszentgyörgyi Székely Ifjak Társasága, a Váradi Szabadságra Vágyó Ifjak Szövetsége, a Temesvári és Kolozsvári egyetemisták megmozdulásai, és még kicsit erdővidékünkről is elindultak a határ felé, hogy segítsenek a magyar forradalomnak. De a megtorlás nem váratott sokáig magára. Magyarországon a szovjet hadsereg intervenciója, Romániában pedig az elnyomó állami apparátus. Mégis, még ma is ismerősen hangzik a fő szovjet indok, hogy Magyarország kilépése a Varsói Szerződésből összeomlással fenyegeti a Szovjetuniót határoló szatellitállamokból kialakított kelet-európai védelmi és ideológiai ütköző zónát. És a katonai doktrinákat sem nagyon újítják, hiszen a szovjet csapatok legénységének nagy része közép-ázsiai volt, akiknek azt mondták, hogy a nácik ellen harcolnak. A román állam is élt a lehetőséggel. Egybeolvasztással megszüntették az önálló magyar egyetemet. És megjelent az az ideológiai tétel, hogy a kisebbség nemzetbiztonsági tényező, ugyanakkor megszűnt a magyar autonóm tartomány, és gőzerővel elkezdték az erdélyi magyar városok elrománosítását. A brutális megtorlás, a kivégzések, a bebörtönzések inkább a romániai magyarság megfélemlítését szolgálta a kommunista állam részéről, mint egy valós forradalmi veszély elhárítását. Kedves fiatalok, kik voltak 56 hősei? Azok, akik életüket adták, azok, akik nehéz börtönéveket szenvedtek, hiszen a társadalom a félelemtől megbénítva sokáig mélyen hallgatott. Sok erdélyi, baróti és erdővidéki hőse van a forradalomnak, akik akkor fiatalon, sokan szinte gyerekként tették, amit mindennapi életük során jónak gondoltak, és ezért keservesen megfizettek. A forradalom leverése után Erdélyben 28 000 tartóztattak le, 10 000-et elítéltek, és 13-at kivégeztek. Sok fiatal élet derékba tört, éveket töltöttek nyomorúságos körülmények között,
börtönök rabságában, kényszermunkán, és a szabadulás után sem értek véget a borzalmak, sokakat meghurcolt a kommunista rendszer. Azok voltak a hősök, akikkel gyerekként itt Baróton minden nap találkoztam, de nem tudtam róluk. Oláh János bácsi a szomszédom, Acél Attila barátom édesapja Feri bácsi, Bede István osztálytársam édesapja, és még sokan más. A forradalmat, ha bár leverték, a kommunista ideológia óriási hitvesztését eredményezte, és a felismerést, hogy a Szovjetunió is inkább a cári Oroszország birodalmi utóda, mint a munkásosztály paradicsoma. Tisztelt megemlékezők! A borzalmakat a mai fiataloknak is tudniuk kell. Nem szabad elfelejteni, elmenni ezen tények mellett, hiszen olyan sebek ezek nemzetünk szövetén, melyek emlékeztetnek arra, hogy milyen nagy ára van a mai szabadságunknak. Ezért elődeink felszólaltak, vállalták a meghurcoltatást, mert mindig hittek a szabadabb jövőben, abban, hogy mi ma bátran kiállhatunk és elmondhatjuk, hogy nem volt hiába való az áldozat. Ma azért emlékezzünk, hogy figyelmeztessük a fiatal generációt, hogy minden, ami ma normális, a demokrácia, a szabad választások, a szólásszabadság, a sajtószabadság, a szabad utazás, az információ szabad áramlása nem mindig volt így. Generációk harcoltak, szenvedtek és életüket áldozták. Vigyázzunk azért a megszerzett szabadságra. Legyünk elődeink életének méltó tisztelői, és soha ne engedjük, hogy veszélybe kerüljön a nehezen megszerzett eszmény. Köszönöm szépen! Tordai Árpád lelkipásztor imájával és áldásával, valamint koszorúzással ért véget a megemlékezés.